Megfenyegették az M1 tudósítóját Macedóniában, illetve a macedón-szerb határon. Nehezen félreérthető módon azt mutatták neki a bevándorlók, hogy elvágják a torkát. Más tévéstábokkal és más országban is történt már ilyen az elmúlt időszakban. Jól látható a feszültség az illegális bevándorlókon, ugyanis néhány perccel ezelőtt, amikor felvételeket készítettünk az illegális bevándorlókról, akik várakoznak arra, hogy bejussanak a befogadóközpont területére, egy idősebb férfi, egy migráns jól láthatóan a kamerába tett mozdulataival azt illusztrálta, hogy hogyan vágná el a torkunkat. Nem ez volt az első eset, hogy migránsok fenyegetőztek. Néhány napja a TV2 riportere tudósított a keleti pályaudvar aluljárójából, amikor egy bevándorló azt mutatta neki, hogyan vágná el a torkát. A tömeg megindult kifelé a városból, így néz ki a keleti pályaudvar aluljárója, pár ember van csak. Azok, akik itt maradtak, válogatnak a ruhák közül, a játékok közül. És nem csak Magyarországon, de már a határok túloldalán is egyre agresszívabbak a migránsok. A szlovák hírcsatorna operatőrének szintén azt mutatta a 10 év körüli kisfiú, hogy elvágja a torkát. Az internetes oldalakra egyre gyakrabban kerülnek föl hasonló videók.